meg a szót. Egyetlen napirendi pont, hogy az anyag ma vagy holnap fölkerül úgy, ahogy föl lett véve a YouTube-ra. Tehát a hozzászólók is úgy szóljanak hozzá, és úgy válaszoljanak, hogy ez tök nyilvános. Hát így is tervezünk. Jó, csak aztán meg kell mondani, mert médiatörvény szerint. Az is. Azért. Jó. Tehát, hogyha nincs... Ez csak igazán. Ha nincs kifogás, akkor először Droppa Györgyöt kérném meg. Na, hova mentek? Most jön a Droppa. Nyom meg a gombot és mondja. Hát én egy egészen másféle hozzászólást szeretnék tenni. Én úgy gondolom, hogy az eddigi hozzászólások azok inkább szakmai jellegűek voltak. Egyetértek velük. Én ellenben a választásokkal összefüggésben szeretnék szólni. Méghozzá a tét igen nagy, úgy gondolom, hogy ki kellene használni. Tehát el kellene dönteni, hogyha nyerni akartok, akkor mertek-e nyerni. Most itt van egy nagyon jó lehetőség, tehát már is valamiben nem értünk egyet, szerintem ez nem a kormánynak egy nagyon jó lehetőség, hanem az ellenzéknek. De a cél eléréséhez ellenben egy valódi környezetet kellene teremteni. Méghozzá egy környezeti energiapolitikát kellene bemutatni. Kit szólít meg egy ilyen ügy? Folytathat az MSZP egy sokszínű politikát. Tehát eltűrje egy zöld platformot. Ha igen, akkor meg kell ismerni ezt a zöld értékrendszert, és ezt az arculatban meg kell jeleníteni. Én úgy gondolom, hogy az MSZP-nek fel kellene mutatni egy alternatív személyt, aki legyen fiatal, lehetőség szerint legyen nő. Én mondjuk el tudnám képzelni a Kunhalmi Ágnest egyfajta alternatív megjelenésbe, akinek persze alkalmazkodni kell ehhez a mondani valóhoz. Nagyon röviden fogom elmondani, amit Herzog Edith már említett. Nagyon örülök, hogy elolvasta a 100 kérdésemet, tudtam volna 300-at is feltenni, de 100 ilyen választásokhoz illő kérdést tettem föl. Tehát az MSZP már hozott egyszer egy rossz döntést, nem vitatott valamit meg a társadalommal. Mi akkor csak 2 dolgot kértünk, azt, hogy a kormány jelentse ki, hogy nem épít vízlépcsőt, és váltsa le Nemcsók Jánost. Próbáltuk elmagyarázni, köztünk legalább annyi, nem több baloldali gondolkozási ember van, mintán jobboldali, és mi megpróbáltunk ebből nem politikai kérdést csinálni. A hasonlóság az a titkolózás volt, és az, hogy a vége a választás elvesztése lett. Tehát Nemcsók János le kellett váltani másokkal együtt. Magyarországon a tábor kettős, vannak atomenergia pártiak és atomenergia ellenzők, az én számom pedig az, hogy 84% ellenzi az atomenergiát Magyarországon. Nagyon sokféle felmérés van, föl kell menni a netre, tájékozódni kell, hogy melyik az a felmérés, ami függetlennek tekinthető. De ki képviseli a 84% érdekét? Magyarországon tulajdonképpen senki. Ezzel szemben az atomenergia pártiak, azok gyönyörű tájékoztatást kapnak. Az én adatom már több mint 10 éves, 4,2 milliárd forintot költ a paksi atomerőmű évente arra, hogy meggyőzze a magyar lakosságot. Rádióműsorokat támogat, zöld műsorokat, zöld szervezeteket támogat, és a legkülönbözőbb módokon veszi meg és adja tovább ezeket az információkat. A 2003-as paksi baleset ennek ellenére üzemzavar, Ines 3-as fokozatú üzemzavar 3-assá vált, így van, és tulajdonképpen azoknak lett igazuk, akik féltek ettől az erőműtől, mert ugye mégis bebizonyosodott, hogy ez egy meltdown volt. A paksi 4. a legbiztonságosabb, vagy a 3. a legbiztonságosabb nevű hirdetések egész oldalas hirdetésben jelentek meg az újságokban, többek közt a Népszabadságban is. Én úgy gondolom, hogy ilyen verseny nincs a világon. Az, hogy az üzemórát, üzemidőt összehasonlítják ezekkel a dolgokkal, ez szerintem
egy olyan verseny, amiben nem mondják meg, hogy tulajdonképpen itt folyik egy verseny. Tehát a lakosság egyáltalán nem tudja, mert nincsenek tájékoztatva arról, hogy az Európai Unióban vannak olyan országok, ahol nincsenek atomerőművek. Tehát Ausztriában, Dániában, Észtországban, Görögországban, Írországban, Lettországban, Lengyelországban, Olaszországban, vagy Portugáliában. De azt sem tudja a lakosság, hogy egyes országokban voltak népszavazások az atomerőművekkel kapcsolatosak. Például itt van a szomszédos Ausztria, ahol a Schwenterdorfi erőművet teljesen megépítették, mégsem helyezték üzembe. Tehát ugye adott esetben el tudom képzelni, hogy Magyarországon is meg fogjuk ezt építeni, majd ki is fogjuk fizetni az árát, és mégsem fogják üzembe helyezni. Vagy itt van Olaszország, ahol volt, már nem is tudom, 3 vagy 4 atomerőmű, ezeket bezárták, ezeket az erőműveket, majd amikor a Berlusconiék szányra kaptak, akkor újra megpróbálták beüzemeltetni ezeket és újat építeni, de a nyomásra kénytelenek voltak népszavazást kiírni, és a lakosság 80%-a elutasította ezt. Szerintem egy rendes vitában Magyarországon is a lakosság 80%-a elutasítaná ezt a technológiát, tehát ez egy nagyon fontos dolog. És vannak olyan országok, akik ezt kicsit úgy elsumákolják, van atomerőművek, de nem szeretnének újat építeni. Ilyen például Belgium, ahol egy olyan törvényt hoztak, hogy az atomerőmű csak olyan helyre építhető, ahol 30 kilométerre nincs lakott település, ez pedig Belgiumban nem megoldható. Szintén a magyar lakosság tudja azt, hogy Németországban bezárják az atomerőműveket, de azt, hogy Svájcban is bezárják, és hogy Svédországban is vannak ilyen törekvések, erről nem beszélnek. És egy nagyon fontos dolog, egy atomerőmű még soha nem került annyiba, mint amennyibe a tervezése került. Ez különben jellemzője minden nagy beruházásnak, tehát valószínű, hogy ebben az esetben is az lesz, hogy akkora összeget próbálnak betolni ebbe első körbe, amekkorát még a költségvetésen át lehet tolni, a többi majd csepegtetve fog megérkezni. Tehát ma Magyarországon azt tudjuk, hogy van 3000 milliárd, illetve 3000 milliárd plusz önrész, de az, hogy például az Európai Unióban szigorítani fogják ezeket a szabályokat a közeljövőben, erről nem beszélnek, és nyilvánvalóan fogják, mert a különböző országok, különösen azok, akiknek nincs ilyen erőművük, vagy éppen le akarják építeni ezeknek a szabályoknak a szigorításába fognak venni, és el lehet gondolkozni azon, hogy ez az áramárát fölfelé fogja vinni, vagy lefelé. Ezen kívül nagyon fontos, hogy ezzel együtt nekünk különböző hulladéktemetőket is kell építeni, úgy a nagy aktivitású hulladékra, mint a kis és közepes aktivitásra is. Van már egy, amit a sajtó 68,5 milliárd forintba ismer el, valójában több mint 100 milliárd forintba került, de ez alkalmatlan arra, hogy ezt folytatják, tehát nyilvánvalóan egy újat kell építeni, és a nagy aktivitású hulladéknak én feltételezem a tárolásra, ha egyáltalán Magyarországon ez megoldható földrajzilag, akkor ez még többe fog kerülni. Nem beszélnek Magyarországon, hogy az árak mennyire elszaladtak például a belenei atomerőmű esetében Bulgáriában, ezért nagyon sokakat letartóztattak abban már 2012-ben, akik ebben részt vettek, és az sem, hogy Finnországban hány kormányváltás volt, szintén a lóvisszai atomerőmű miatt, mind a kettő orosz technológiával épülő atomerőmű. Én nem azt akarom mondani, hogy ez egy sajátja az orosz technológiának, de minden esetre, ha valaki elmondaná ezt, nem kell, hogy az MSZP csak egy hangon beszéljen, én úgy gondolom, hogy több hangon is el tudná ezt mondani. Arról is lényeges tudni, hogy 2014-re várható, hogy az Európai Unió ebben egy közös szabályozást meg fog fogalmazni, erről Herzog Edith részben beszélt, de hát ezek az új szabványok, amik majd kötelezőek lesznek a tagországokra, ezek nyilván emelni fogják az árat. Tehát én úgy gondolom, hogy az erőműnek a létesítése, ha változatlan áron is fogják ezt megépíteni, az meg fogja haladni a 6000 milliárd forintot. A számok olyan nagyok, hogy kénytelen vagyok arra gondolni, hogy Putyin simicskája és a mi saját simicskánk, mert nekünk van ilyen, közösen fog megállapodni, és nagyon jó dolgokat fognak ott megvalósítani a saját hasznukra. Tehát itt ördögi lenyúlási tervek készülődnek. Ennek egy része volt az új atomenergia törvény, amely az adatszolgáltatást szinte lehetővé tette. Tehát egy társadalmi szervezetnek ahhoz, hogy megtudja, hogy mi történik, mi épül, ez már szinte lehetetlen.
Az ügyfél jogállását teljesen behatárolták, tehát pert nem tudunk indítani ilyen ügyben, és nagyon nehéz volt egyáltalán szóba állni az Országos Atomenergia Hivatallal. 3 évet kellett ebben különböző módon leveleznünk arra, hogy nagyon egyszerű kérdésekre válaszokat tudjunk kapni, mert még vannak olyan törvények, amik alapján mégiscsak kénytelenek leülni velünk. Ugyanezt az érvet szolgálja az, hogy az MVM és a MAVIR olyan prognózisokat állít elő, melyben meghatározza, hogy különböző erőműveket mikor kell bezárni, mikor kell építeni, amikor ezzel szemben sokszor a valóság egészen más képet kutat. Például elég keveset beszélnek arról, hogy Magyarországon a gázfogyasztás 11 milliárdról 8 milliárdra csökkent. Ez nyilvánvalóan nem azt jelenti, hogy a gazdaság meglódult és egyre több energiára van szükségünk arra, hogy ez megoldódjon, hogy hogyan tudjuk energiával ellátni ezt. Tehát tulajdonképpen egy olyan folyamat zajlik le, amelyben különböző erőműveket zárnak be, azoknak az erőműveknek a tulajdonosait ellehetetlenítik, ezeket a cégeket megpróbálják elzavarni Magyarországról, és a cégeket átvegyék, ezt úgy mondják, hogy csináljuk meg okosba, olyan mutyi módszereket alkalmaznak, amiben ezeket át akarják játszani a saját klientúra rendszerüknek. Erről szólnék néhány példát. 2012. márciusában a Fidesz kormány bezárta, vagy bezáratta a 4. legnagyobb áramtermelő erőművet, az amerikai AES koncern érdekeltségébe tartozó Tisza 2 hőerőművet, ami az ország termelésének 5%-át adta. Az erőműben 2004-ben hajtották végre az erőmű retrofit programját, teljesen felújították, amivel jelentősen meghosszabbították az erőmű élettartalmát és környezetvédelmi engedélyének érvényességét. Tudnak-e arról, hogy az amerikai tulajdonos azért döntött a Tisza 2 bezárása mellett, mert nem kötöttek vele egyszerűen áramvásárlási szerződést, és 2012. március 31-én kénytelen volt bezárni. Hát ilyen hülyék voltak ezek az amerikai fiúk, hogy ennek ellenére beinvestáltak egy csomó pénzt ebbe az erőműbe, amikor be kellett zárniuk, és természetesen az embereket elküldték, elbocsájtották, lényegesen többet, mint amit a Paksi atomerőmű 700 főt ígér. 2011-ben ugyanennek az amerikai koncernnek 2 másik erőművét kellett bezárni. A 90 megawattos Tiszapalkonyai hőerőművet és a 71 megawattos Borsodi hőerőművet, ami biomassa alapon működik. Bezárt a Kasincbarcikai, Tiszapalkonyai erőmű és sok más kis erőmű, például az EMA Power Dunaújvárosban. Ezek teljesen véletlenek. Vagy itt van a Gönyöi erőműve az EON-nak. Az erőmű 2011-re készült el. Ez már a legkorszerűbb erőmű Magyarországon. Vegyes ciklusú gázgőzturbinás erőmű kapacitása 433 megawatt, és akkora, mint egy kisebb stadion. 3-szor akkora különben, 2,5-szor akkora, mint a Nagymaros lett volna. És mennyibe került ez a magyar választópolgároknak? Egy alzó brandjába se. Mert az egész az EON fejlesztése volt. A pénzt itt Magyarországon a saját üzletágukból termelték ki, és nyugatról hozták. Én szerintem ez nagyon fontos. De a dolognak nincs vége a történetnek. Itt a Duna-menti hőerőmű esete. Gázturbinás, hőhasznosító blokkoknak a kapacitása van egy 385-ös, egy 185-ös, egy 156-os, meg egy 60 megawattos. 2009-ben ez mind megvolt, ennek az összkapacitása 756 megawatt. Ezek már mind bezártak. A tulajdonos... Az F blokkok zártak be. A 215 megawattos. Az még megy a 216-os? Nem, azok nem mennek. Azok a megy. Tudod meg, mert drága a gáz. Eltüzelik a gázt, és gőzt fejlesztenek, azt leállított. Gázerőmek mindenhol. Én úgy gondolom, hogy erről kell beszélni a választásokon. Nyitottak egy 400 megawattos új blokkot. Az önök minisztere működik. Ha ilyen jól tudják, hány százalékán termel? Melyik blokk? Egy 400 megawattos új blokk. 2012-ben már termelt ez a blokk. Ez melyik? Százhalombattán. Százhalombattán ez a G3 nevű blokk, amelyik egy régi F-blokki gőzturbinát. Nem, egy vadonatújat építettek. Vadonatújat nem építettek. Hát dehogy nem. Egy régi gőzturbinát fejeltek meg. Hát ott voltam a avatásán, tehát. Én úgy gondolom, hogy 3 oka lehetett ennek. 1, a pécsi vízműper miatt. Szintén a Suezé volt a pécsi vízmű, elfoglalták, aztán veszítettek egy csomó pénzt.
Veszítettek egy csomó pénzt a bíróságon, majd itthon előadták a sajtóba, hogy fillérekért megkapták. Vagy a paks miatt, tehát hogyha működnek, akkor nem kell a paks, ezért inkább tönkre kell tenni, vagy azért, mert nem kell az energia, vagy azért, mert jobb az importenergia. Néhányan jobban keresnek az import áramon, ugye erről nagyon alacsony szinten, de mégiscsak van szó. Pedig közben lement az orosz földgáz ára. Országonként különböző mértékben, cégenként különböző mértékben, de lement, és ezen kívül itt van a Gudrun kérdése. Ugye ott van, hogy kerozén, benzin, gázolaj, pakura, Gudrun el lehet égetni. Nincs már energia. Hát én úgy gondolom, hogy változatlan ott lesz a része, és ami megmarad belőle, az veszélyes hulladék. Dolgozott 4000 ember annál az erőműnél, rendszerváltás után még mindig 78-an dolgoznak. Tőlük kaptam az információt, tehát úgy gondolom, hogy lényegesen fontosabb ez. Miért volt ebben a pillanatban ennyire fontos Orbánnak, hogy egy ilyen szerződést kössön? Azért, mert az Európai Unióban energiahiány van, vagy Magyarországon energiahiány van, vagy Európában energiahiány van? Hát nincs. Mindenki eladni szeretné energiát, és nem venni. Tehát nekünk is sokkal nehezebb lenne eladni energiát. 28%-át az energiának egy ilyen helyzetben mi megvásároljuk, elküldjük az embereket a munkahelyeikről, ennek a költségét viseljük, az egész elszegényedésnek a költségét viseljük, mert egyesek nagyon szeretik a zsütalékot. Ez egy nagyon jó szó arra, hogy miért érdemes energiát vásárolni, de úgy is el lehet mondani, hogy Paks 2 olyan összekapcsolt energiahálózatot jelent az Európában, amelyet a jövőben is fogunk tudni használni. Rendben. Mekkora lesz az áramára 10-15-20 év múlva? Szerintem fogalmunk nincs róla. 5 évente teljesen átírják a piacot. Akkor, amikor olyan repülőgépek maradnak fönn a levegőbe, amit pusztán a napenergia működtet, mert egyszer ráragasztanak egy fóliát a repülőgépre, és fönn tud maradni, akkor valaki azt mondja, hogy ez lesz a jövő energiája. Tehát úgy gondolom, hogy elavult technológiába próbálunk befektetni, és ez rendkívüli módon meg fogja határozni a magyar háztartásoknak a költségét, minden magyar családnak a költségét, és minden magyar családra sok millió forintot fog rárakodni. Én azt hiszem, hogy nincs idő arra, hogy végig elmondjam, mint erről gondolok, de el fogom küldeni ezt a rövidített változatot is nektek e-mailbe, és ha gondoljátok, akkor küldjétek el azoknak, akik érdeklődjenek. Azt szeretném hozzátenni, hogyha a Magyar Szocialista Párt tud többirányú politikát folytatni, megengedi, hogy a választási kampányban megszólaljanak azok is, akik ezt a 80%-ot képviselik, akkor nagyon meg fognak nőni a nyerési esélyei, és ha rámutatnak arra, hogy milyen kárral jár, ha az ország lakossága előtt eltitkolnak információkat. Köszönöm szépen! Én köszönöm Droppa Györgynek ezt a érdekes hozzászólását. Külön köszönöm azt, hogy nem mind a 100 javaslatát mondta el, mert akkor ez legalább 3-4-szer ennyi ideig tart. A 300-ból a 100-at. Természetesen én nem vitatkozom meg, azt javaslom, hogy egymással se kezdjünk el most vitát, de az előadók azok reagálhatnak a hozzászólásokra. Herzog Edith már jelezte is, hogy az egyik még vitatkozom. Csak egy rövid megjegyzés, mert ezzel a kérdéssel elég sokat foglalkozik az Európai Unióban. Ugye volt egy korszak, amikor azt hitték, hogy nukleáris reneszánsz lesz, aztán volt egy korszak, amikor azt hitték, hogy a gáz évszázada következik. Így is volt ez meghirdetve, akkor még nem a palagázra gondoltak, hanem ezekre a gázturbinás erőművekre gondoltak. De az európai helyzet az úgy alakult, hogy a gázturbinás erőműveket javarészt majdnem mindenhol le kellett állítani egy szerintem nagyon rossz ok miatt, nevezetesen, hogy a megújuló energiából keletkező kötelező áramátvétel okán
A legelőször a legrugalmasabb erőműveket lehet leállítani, ezek a gázturbinás erőművek, viszont amikor leállnak, akkor ugye nem termelnek, és amikor nem termelnek, akkor nyilván egy hatalmas nagy költséget jelentenek, és ettől a leállás miatt került el az ágazat a megsemmisülés határára érdekes módon az elmúlt időszakban. Ezzel mindenképpen foglalkozni kell, erre van az Európai Uniónak egy megoldási javaslata, az úgynevezett kapacitáspiacok kiépítése, hogy nevezetesen akkor is fizetnie kell, szülessen abban egy megállapodás, hogy kinek kell viselni a terhet akkor, hogyha kötelező áramátvétel van a megújulóknál, de mellette ott kell állni egy tartós kapacitásnak, hogyha bármikor szükség van rá, be lehessen állítani. Tehát a rendelkezésre állás költségeit hogyan lehet úgy elosztani, hogy a vállalkozások ne menjenek gyakorlatilag csődbe emiatt. Jelen pillanatban van itt egy nagyon nagy kialakult vita. Azt nem állítom, hogy a magyar gázos cégek emiatt mentek el. Tudom néhánytól az okot, legalább annyira politikai okai voltak, mint amennyire szakmai okai a kivonulásnak. Nem mindenki szereti ezt a centralizált demokráciát. Köszönöm a választ. Többi előadó akar reagálni most. Akkor mehetünk tovább.